Ez az egyik legjellemzőbb tévhit. Az emberek a spagetti westernekből ismert sivatagos tájat képzelik el, ahol az óriási kaktuszok között lovon, vagy rosszabb esetben szamáron közlekedő borostás, koszos arcú lókötők járják a vidéket, hatalmas szombréróval és a poncsójukkal, miközben a víz hiányát tekilával próbálják ellensúlyozni. A valóság ezzel szemben az, hogy ez egy hatalmas ország, és jóval sokszínűbb, mint azt elsőre gondolná bárki is. Igen, található sivatagos rész is, de összesen 7 éghajlatot lehet megkülönböztetni. A mikroklímai jellemzőkről nem is beszélve. Az ország területe majdnem 2 millió négyzetkilométer, így az olyan kérdések, mint hogy meleg van-e Mexikóban, teljesen értelmét vesztik, hiszen a válasz attól függ, hogy melyik részről beszélünk. Mivel több mint 130 milliós fős lakossággal rendelkezik, eléggé jellemző a városiasodás, és a régiónként persze eltérően, de sokkal jobban beépített, mint például Magyarország. A környezetemben a többség úgy nyilatkozik, hogy kimondottan szereti a mexikói kaját. Köztudatban rengeteg ételről terjedt el tévhitként, hogy mexikói. A valóság azonban az, hogy amit Magyarországon vagy a világ többi részén kapni lehet, az egy ilyen amerikanizált Tex-Mex jellegű étel. Így igazából se alapanyagaiban, se ízében nem sok köze van az itteni ételekhez. A mexikóiak kikérik maguknak, ha ezzel azonosítják a hazai konyhájukat. Végül is, ha belegondolunk, mi is a falra mászunk attól, hogy minden külföldi gulásozik, ugye? Szóval, ha legközelebb mexikói étterembe mentek Magyarországon, nagy valószínűséggel nem eredeti mexikói ételből kaptok. Meg kell jegyezni, hogy vannak olyan éttermek, akiknek a szakácsa tényleg a helyi specialitásokat sajátította el, vagy éppen mexikóiak üzemeltetik az éttermet, így Budapesten és például Siófokon is ettünk már autentikus mexikói ételeket. Viszont ha csilis bab, keményre sütött félbehajtott tacos, és a jól bevált szalszaszósz, ami gyakorlatilag szóismétlés, hiszen a szalsza éppen szószt jelent, tehát nem igazán fejezi ki, hogy mi van benne. Szóval, ha ezek szerepelnek az étlapon, akkor rossz helyen jártok. Nem mondom, hogy ezek az ételek nem finomak, csak nem sok közük van Mexikóhoz. Ugyanígy igaz, ez a boltban kapható tortillákra, amik általában búzalisztből készülnek, míg az eredetiek kukoricából. Teljesen más eljárással, és ez igaz a szószokra is. Ezeket az édes, mártogatós, európaiaknak, amerikaiaknak szánt szószokat itt nem ismerik. Az eredeti alapanyaga valamilyen chili, és általában zöld, vagy az otthon is klasszikusnak számító piros paradicsom. Térjünk ki egy pillanatra az italokra is, kezdve a tekilával. A közhiedelemben mint kaktuszpálinka él, és annak sóval, citrommal való fogyasztása nagyon népszerű. Valójában agavéből nyerik ki a folyadékot, amit erjesztenek és párolnak. Ami tekila eljut hozzánk, az általában exportra készül, és a valódira csak nyomokban hasonlít, a legtöbb márka, amit otthon ismerünk, itt nem is létezik. A só és citrom eredetét nem ismerem pontosan, vannak italok, amik ezek hozzáadásával is készülnek, de itt senki nem úgy issza a tekilát, mint otthon, hogy a kézfejedre sót szórtok, meg ilyen marhaságok. Ráadásul ezen kívül rengeteg más ital is népszerű, csak a teljesség igénye nélkül. Mezcal, pulque és a rengeteg helyi sör is. És nem a Corona a legjobb vagy legnépszerűbb sör, talán csak az USA meg a filmek miatt. Persze ez már ízlés kérdése is, ahány embert megkérdezel, annyiféle választ fogsz kapni, de a legjobbak között a Victoriát, az Indiót, a Tecatét és a Dos Equis szokták szerepeltetni. Egyik közkedvelt fogyasztási formája a michelada vagy chelada formájában történik, ez is helyenként változó elkészítési móddal, de általában citrom és chili és egyéb szószok vannak benne, poharat pedig sóban forgatják meg. A nemzeti ünnepekről és fontosabb eseményekről elmondható, hogy úgy, mint a világon máshol, itt is 2 fő tényező határozza meg őket. Történelmi hagyományok valamilyen fontos történelmi eseményhez köthetőek, és a vallás, ami jelen esetben a katolikus vallást jelenti.
Kezdjük a karácsonnyal, ami mindjárt tartogat egy kis érdekességet. Szintén az amerikai filmekből azt már tudjuk, hogy a világ különböző pontjain, ahol a karácsony fontos ünnep, más és más szokásokkal, illetve dátumokkal szerepel. Ez Mexikóban is kicsit így van. Nézzük kronológiailag. Szenteste december 24-e, ami a magyar otthonokban tradicionálisan az ajándékozás estéje, amikor is a Jézuska hozza az ajándékokat. Mexikóban is van szentmise, összegyűlnek a családok, és akár még ajándékozás is történik. De maga a nagy, több generációs összejövetel és vacsora van a középpontban. Az ajándékokat a Mikulás hozza, mint az amerikai filmekben is, december 25-én reggelre. Ez azonban kicsit a nyugatias behatást is mutatja, ugyanis tradicionálisan január 6-án a három királyok, Reyes Magos hozzák az ajándékokat. Ehhez az ünnephez köthető a Rosca de Reyes nevezetű kör alakú sütemény is, amit hagyományosan családi körben fogyasztanak el. Ebben elrejtenek egy kis Jézus figurát is, a szerencsés, akinek a szeletébe kerül, nyeri el a jogot, hogy egy hónappal később megvendégelje a családot. Aki vallásterén járatos tudhatja, hogy Jézus bemutatását ünneplik ekkor. A húsvétot megelőző hét a szabadságokat is gyakran időzítik erre, itt tipikusan a félország útra kell valahova, kicsit modernizálva a katolikus zarándoklós hagyományt. A másik érdekesség, hogy Jézus passióját is több helyen nagyon valósághűen élik újra. Egészen a kereszt cipelésétől az önkorbácsolásig komoly vallási hittételt láthatnak az érdeklődők. Cinco de Mayo és szeptember 16-a. Előbbit többnyire csak Pueblában ünneplik, az amerikai filmekben és az USA-ban terjedt el, mint az amerikai mexikóiak ünnepe. Miért Cinco de Mayo? A mexikóiak 1862. május 5-én arattak meglepetésszerű győzelmet a franciák felett a pueblai csatában. Ennek ünnepe eredetileg a Cinco de Mayo. Valójában a nemzeti függetlenség napja szeptemberben van. Az 1810-ben kezdődő spanyoloktól függetlenedési törekvés ünnepe. Biztosan ismertek jelenetett filmekből, ahol az elnök tradicionális beszédét a híres Viva México-val zárja. Viva México! Viva! Viva México! Viva! Viva México, cabrones! A halottak napját tévesen vidám ünnepnek gondolják. Érdekesség, hogy a képzelet hogyan alakítja a realitást, ugyanis a felvonulás Mexikóvárosban egy James Bond film után vált valósággá pár éve, addig nem létezett ilyen jellegű, úgymond ünneplés. A hagyomány része a temetők és sírok feldíszítése, a családok kilátogatnak és emlékeznek szeretteikre. Ezen kívül a házon belül is oltárt emelnek, ahol az elhunytak kedvenc ételeit és italait, valamint fényképeit is elhelyezik. Ezzel várják őket haza, hogy évente egyszer újra találkozhassanak. A Coco című rajzfilm nagyon jól mutatja be ezt a tradíciót, ami kevésbé a vidámságról, sokkal inkább az emlékezésről szól. A forradalom napja november 20-a. 1910 és 17 közötti modern Mexikó születéséről szóló ünnepnap. Ez az időszak egy hosszan elhúzódó, helyi konfliktusokkal és tűzdeltér, ahol az állam társadalmi és politikai megújulása is végbe ment. Emellett a művészeteket és a kultúrát is meghatározó művek születtek, a mexikói művészet egyik aranykora. A mai napig életben lévő alkotmány születése is ehhez az eseményhez köthető. Szintén vallási ünnep, ugyanúgy komoly megélését láthatjuk a katolikus hitnek. Emberek ezrei zarándokolnak tradicionális ruhában az út mentén, hogy időben odaérjenek Mexikóvárosba a központi misére. Kicsit kilóg a felsorolásból, mert nem intézményesített nemzeti ünnepről van szó, de mégis meghatározó kulturális esemény. A lányok nagykorúvá, termékenyé válásával van összefüggésben. Napjainkban már veszített fontosságából, de a falvakban és a tradíciókat fontosnak tartó családokban kiemelt ünnepség. Talán vetekszik egy esküvő összetettségével is, akár ruha, akár ételek terén, akár a meghívottak számában. Születésnapra a híres Las Mañanitas című dalt is eléneklik, és gyakran mariachit is fogadnak az eseményhez.
A hivatalos nyelv a spanyol, de még legalább 68 őslakos nyelv van a mai napig használatban, amit több mint 7 millió ember ismer és beszél. Ezek közül a legjelentősebb, vagy a legtöbbek által beszélt a náhuatl, ami 1,6 millió fővel rendelkezik, ezen kívül a maja nyelv különböző változatai szintén majd 2 millió ember anyanyelvét jelentik. Több százezres csoportot alkotnak még a mixték és szapoték nyelveket beszélők is. A nagy számok mellett egész kis, akár falusi közösségek is rendelkeznek saját őslakos nyelvvel, amit lehet, hogy csak pár tucat ember beszél. Minél inkább elzárt közösségről van szó, annál valószínűbb, hogy spanyolul egyáltalán nem is beszél ott senki. Térképen jól látható, hogy ez a sokszínűség Mexikóvárostól délre fekvő területeken és a Yucatánon a legjellemzőbb. Minden információ, ami ebben a videóban megjelent, a saját tapasztalataimon alapszik. Mint már említettem, ugye ez az ország hatalmas, így régiónként nagyon eltérő szokások is jellemzőek lehetnek. Ha ti már esetleg találkoztatok valami mással, ami nagyon eltér az itt elhangzottaktól, vagy egész egyszerűen csak érdekelnek az ilyen jellegű tartalmak, akkor kérlek a komment szekcióba jelezzétek azt. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!